A smink hozzátartozik a mindennapi életünkhöz, igaz, a hölgyek többsége csak akkor sminkeli magát, hogyha megy valamilyen partira például. A nappali sminket már mi hölgyek kevésbé használjuk. Mi most Székesfehérváron vagyunk, Matkovics Zsuzsát kérdeztük. Zita a hétköznapokban is szokta magát sminkelni, az arc, a szem és a száj sminkelését a hétköznapokban is fontosnak tartja. Matkovics Zsuzsa, profi sminkes, Zitán mutatta be nekünk a legegyszerűbb nappali sminket. Egy natúrsminket készítettem Zitának, egy olyan sminket, amit a hétköznapokban napközben használhat. Igazából nem kötöttek a színek, mert csak a natúrbézs, a barna és a bronz árnyalatait kevertem. Ez gyakorlatilag minden ruhához jó, így például a farmerhoz is, hiszen ő farmerban érkezett hozzám. És most úgyis divat a barna, úgyhogy abszolút beilleszthető ez a smink a hétköznapokban. A farmernek a színét ezért mindenképpen figyelembe kell venni, hogyha az egy kék farmer, akkor óvatosan menjünk a színekkel, nehogy ilyen papagájhatást érjünk el. A kék mindenképpen jó, de nagyon jó a lila, a rózsaszínes, a barackos, a barnás, és így tovább. Talán a zöldet kerüljük el. Az arctisztítás után Zsuzsa az apróbb bőrhibákat javította ki Zitánál, aztán következett az alapozó, valamint a szemöldök korrekciója. Az ő karakter elég világos, tehát világos bőrű, világos a haja, világos a szeme, ezért mindenképpen fontosnak tartottam, hogy hangsúlyozzuk a szemöldökét, ezzel is keretet adjunk a szemének. A szemöldök után pedig a szemhéj árnyalás történt meg, ezt úgy kezdtem el, hogy a szempillák tövébe egy barna színt tettem, először ceruzát, majd pedig port, ezzel hangsúlyozva a szem formáját, viszont belül az úgynevezett nedves vonalat a szemhéj belső felén, alsó felén fehérrel húztam ki, hogy ezzel optikailag nagyítsuk a szemet. A világos hajúaknál érdemes a szempillát hangsúlyozni, és mindig kell egy kicsit pirosítani az arcbőrt is. Végül marad a szájkontúrozás és a szájfény. Tényleg nagyon tetszik, ez, hogy ilyen natúrszínekkel sminket, ez igazából bármilyen alkalomra, bármikor, igazából bárhová megyek, ez teljesen helytáll szerintem, és nagyon tetszik. A szem a lélek tükre, érdemes rá odafigyelni a sminkelésnél is, akinek kicsi a szeme, azt lehet nagyítani néhány praktikával. A kiszemű hölgyeknek mindenképpen azt javasolnám, hogy belül a szemhéjukat alul fehérrel húzzák ki, azután már következhet a sötétebb szín, de mindenképpen úgy sminkeljék magukat, hogy a szemhéj belső felén, a belső szemzókba világos festéket használják, és kifele sötétedjen. A barna hajúak szerencsésebbek, mint a világos hajúak, mert nekik szinte minden jól áll. Az esti smink erősebb a nappalinál, ha partira megyünk, erőteljesebb és sötétebb színt használjuk. Neked most egy pin-up stílusú alkalmi sminket készítünk el, amelynek a lényege a vastag tusvonal lesz, és színesebb, erőteljesebb szájszín. Egy 20-25 percet vesz igénybe, talán egy kicsit az hosszabbítja majd meg, hogy 3 perccel a műveletet, hogy műszempillát is fogunk feltenni, hiszen ennek a pin-up stílusú sminknek ez egy elengedhetetlen kelléke.